Reggeli Gyors, a Klubrádió reggeli műsor 6-tól 10-ig. Gyurcsány Ferenc, a Demokratikus Koalíció elnöke van itt. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Elnök úr, hogyan, szóval mit lát, főleg a hétvégi kongresszusokon elhangzottak kapcsán, hogy hogyan lehet kilépni ebből a helyzetből, ahol van egy masszív kormánypárti többség és egy nagyon széttagolt ellenzék? Hát a kérdésében talán benne is van a válasz. No. Hát azt gondolom, hogy le kell vetkőzni a múltból jövő mindenfajta sérelmeket, is együtt kell működni. Egymással szemben elegánsnak kell lenni az innenső oldalon, és szolidárisnak. Hát az ellenféllel szemben, amelyet most a kormánypártok testesítenek meg keménynek, egyértelműnek és kompromisszumok nélküli alternatívát mutatónak a nagy kérdésekben, a részletek e tekintetben nem túl fontosak. Sokak Magyarországa, ez a programjuknak a című, amiről itt is foglalkoztak, nyilván ez válasz a ma egzisztáló kevesek Magyarországára. Ugye a címek mindig félrevezetőek is lehetnek, de ebben az esetben szerintem a lényeget jól kifejezik. Olyan világot akarunk-e, amelyben a túlnyomó többség mégiscsak úgy gondolja, hogy ebben az országban van neki valamilyen fajta lehetősége, mehet előre, lehet itt élni, ahogyan mondjuk jó élni és jó hazajönni ide, vagy a kiválasztottak belső világa, hogy a Magyar Bálint mondja, a maffia világnak a felvilágába tartozok azok, akik gyarapodhatnak és élhetnek. Hát ez az igazi dilemma, még akkor is, hogyha nagyon sokan úgy látják, hogy szinte reménytelen megküzdeni ezzel a jól szervezett hatalmi elittel, meg nem úgy látjuk, hanem úgy látjuk, hogy minden nap egy új lehetőség, hogy velük szembe forduljunk és mutassunk alternatívát. Mi ezt csináljuk, ez az ellenzék dolga, nem nyafogni, nem egymással foglalkozni, hanem megmutatni, hogy van egy másik lehetőség, egy alternatíva sokak Magyarországnak alternatívája. Hogy sokan várnak arra, hogy valaki végre megmutassa nekik, hogy felcsillantja azt a reményt, hogy lehet változtatni, azt jól mutatja szerintem a hétvégi tüntetés is, ahol nagyon sokan voltak. Egyrészt egy szakmai vagy oktatáspolitikai kérdésről volt szó, de másrészt az egész mostani politikai berendezkedésnek vagy rendszernek az ellenzéke is hangot kapott ott ellen, fellépés is hangot kapott már politikai rendszernek, úgy értem. Bizonyos értelemben ez majdnem még nagyobb csoda, mint amit 2015-14 őszén az internetes tüntetés világában a fiatalok mutattak, mert ugye ismerve a saját gyermekeimnek is a korosztályát, akik egyetemista korba érkeznek lassan, erős érzelmekkel, egy-egy pillanatra fellángulva neki mentek a rendszer őrült javaslatának, az internet megadóztatásának. Itt azért sokszor több tíz év élettapasztalat a hátuk mögött. Egyébként az hatalomtól a klikken keresztül közvetlenül függő emberek mutattak alternatívát. Hát egy pillanatra a pedagógus világ nem csak a gyermekeink, hanem az egész nemzet tanítóivá váltak, és megmutatták, hogy nem kell, nem muszáj mindig félni, és nem muszáj mindig megmagyarázni, hogy miért merülünk alá, és miért próbáljuk meg kibekkelni ezt a rendszert. Lehet, hogy függünk a hatalomtól, lehet, hogy elveszíthetjük az állásunkat, de eljött a pillanat, hogy szembeforduljunk. Én szerintem ez fantasztikus dolog. A dilemmája önnek is, a hallgatóknak is, nekem is természetesen ugyanaz, hogy ez egy szalmaláng, amely egy pillanatra megmutatta magát önmaga fényében, vagy sokaknak el fogja indítani az újfajta cselekvés lehetőségét és bátorítását. Én sem tudom ezt megmondani, nem akarom belelátni a kormányváltás holnap ígéretét sem, de szeretném hinni, hogy azért ez sokaknak megerősítő példa. Még egy dolog, amit majd szóba hozott, és a beszédében is említette Antal Józsefet, idézve, hogy a magyarok megtanultak alámerülni, ugye állítólag ő mondta egyszer, most alámerülök és kibekkelem, hogy ez egy ilyen bevett túlélési módnak tűnik mostanában. Alámerülünk, aztán kibekkeljük, és közben a Facebookon kipusztoljuk, hogy ez már kibírhatatlan. Hát szóval nézem, Közép-Kelet-Európa, de hát a Balkánig, Bulgáriáig, ahol a
oszmán elnyomás a 20. század elejéig tartott, szóval ebben a széles nagy régióban, nálunk Mohács óta 1990-ig mindig idegen hatalom uralkodott. Hát ez volt a túlélésnek az egyik legsikeresebb módja, hogy jó, azok ott fent valamit csinálnak, fiam, lányom, ez nem érdekes, nem foglalkozunk a politikával, az a fontos, hogy nekünk legyen egy darabka földünk, hogy az apa el tud menni kubikusnak, hogy jön haza egy pár pengő, és megélünk, bármi is fog történni, nem avatkozunk bele a nagy politikába, de legész kádárizmusnak ez a nagy üzenete, ha nem foglalkozol politikával, akkor megélhetsz kiskert, kisháztályi, jön a Moszkvics, jön a Trabant. Ez itt van. Szóval a legtöbbünk ezt tanulta meg a szüleitől, megfelelően összekacsintunk, van két nyelve a világnak, mint az iskolában, a munkahelyen használunk egy, meg otthon, meg a baráti körben, meg az értelmiségi beszélgetésekben, hogy fel lehet-e ezt fejteni, hogy ki lehet ebből törni, hogy lesz-e polgári mentalitás, amely azt tudja, hogy ez az én országom, birtokba veszem, és tőlem függnek a hatalmasok, befordítva. Ez a nagy dilemma, hát az én nem túl hosszú 15 éves politikai pályafutásom egésze és a demokratikus koalíció nagy-nagy üzenet arról szól, hogy a csodába ne mentsük már föl magunkat, próbáljunk meg egy normális emberi szabad életet teremteni magunknak. Hát ez a dilemma. A sokak Magyarországa azt mondja, hogy nincs polgári Magyarország polgári mentalitás nélkül. Gyertek velünk! Én szerintem ez egy tisztességes ellenzéki magyar nemzeti hazafias alternatíva. Ezt mutattuk meg most szombaton. Köszönöm szépen Gyurcsány Ferencnek, a Demokratikus Koalíció elnökének, volt miniszterelnöknek. Viszont hallásra!